Néhány év kihagyás után az augusztus 20-ai ünnepi tűzijáték legnagyobb, leglátványosabb effektjeit ismét a Gellért hegyről lövik fel. Így a sokkal messzebbről is jól látható lesz. Az állami ünnep központi programjainak biztonságos lebonyolításáért felelős szervek speciális mentési tervekkel és egységekkel készülnek. Tudtuk meg az augusztus 11-én Gellért hegyen tartott sajtótájékoztatón. A budai fonódó villamos építéséből adódóan a helyszínt ebben az évben át kellett terveznünk. Így kerültünk erre a helyszínre, egy nagyon fontos kilövési pontra, a Gellért hegyre. Kunszabó István, a Honvédelmi Minisztérium társadalmi kapcsolatokért felelős helyettes államtitkára lesz a vezetője annak az operatív törzsnek, melyben az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság, az Országos Mentőszolgálat, az Országos Rendőrfőkapitányság és a Meteorológiai Szolgálat is képviselteti magát. Félóránként elemzik az időjárási helyzetet és a befutó jelentéseket. A nap folyamán bármikor dönthetnek az egyes programok kezdési időpontjainak módosításáról. A legjobb látvány a Lánchíd, Erzsébet híd, Szabadsághíd vonalában lesz a pesti oldalról. A tűzijáték gerincét adó bombákat és a látványos magasra fellőtt effekteket a Gellért hegyről indítják majd. Valamint idén két ponton is építenek a katonák a Dunára. Bérci László, országos tűzoltósági főfelügyelő elmondta, hogy a tűzijáték biztosítása nem új feladat, mivel a korábbi években is volt már kilövési helyszín a Gellért hegy. Ugyanakkor hozzátette, az esetlegesen visszahulló tűzijáték maradványok okozhatnak problémát. Ezért a kollégáim már a délelőtt folyamán úgynevezett előáztatást fognak végrehajtani. Ez azt jelenti, hogy magasból mentővel a rakpart irányából és szerelt sugarakkal ezt a területet locsolni fogják, és előáztatást végeznek. A katasztrófavédelem összesen 100 emberrel, 19 tűzoltóautóval, a Dunán 3 mentőhajóval és egy tűzoltóhajóval, valamint búvárokkal gondoskodik a biztonságról. Györfi Pál, az Országos Mentőszolgálat kommunikációs és PR igazgatója arról számolt be, hogy 26 mentőegység lesz a helyszínen, különböző pontokon, valamint 8 tartalékos a közeli mentőállomásokon. Az ünnepség alatt egy külön mentés irányítási központ is működni fog. Egy augusztus 20-ai tömegrendezvényen általában sok rosszulét történik. Ezek a rosszulétek szerencsére általában ártalmatlan, ájulásos rosszulétek, de minden évben találkozunk súlyosabb esetekkel is, illetve a sérülések kockázata is egy tömegben mindig nagyobb, hiszen nem mindenki látja, hogy hova lép, hogyha előre akar haladni, ennek lábsérülések lehetnek a következményei, illetve néhányan a jobb kilátás, a tűzijáték látványa reményében felmásznak kerítésekre, kéményekre, háztetőkre, majd sajnos onnan le is eshetnek. Én azt gondolom, hogy ez túlzott kockázat. Szabóné Csontos Stefánia, az Országos Rendőrfőkapitányság kommunikációs szolgálatának vezetője arra hívta fel a figyelmet, hogy a rendőrség honlapján a www.police.hu-n folyamatosan lehet tájékozódni az esetleges forgalomkorlátozásokról és útlezárásokról.